Milyen tapasztalat kis karton? 30 googolás, bassz meg! Nincs szakon bebaszni, ahhoz erő kell. Én ismerem. Én dolgoztam el 5 évet, bazd meg, úgyhogy tudom mi az, hogy berúgva. De vigyáztál most így ütni erre. Te berúgva. Te most videózol! Dehogy videózol, az meg. Itt van Borti, meg Feri, aki a faszát meg hátba veri. Akinek az apja a filmrónáló között. Olyan hová? Akarsz rázal lenni? Akarsz szapni? Akarsz rázal lenni? Akarsz szapni? Akarsz rázal lenni? Akarsz csak? Akarsz rázal lenni? Akkor egyek faszomba. Szoptatom. Na, engedj, gyere után.